láthatjuk, a szelek megtermékenyítik a levegőben lebegő vízpárat a tenger felül hozott részecskékkel, és így segítik az esőfelhők kialakulását. Ha a szélnek nem lenne meg ez a tulajdonsága, akkor az atmoszféra felső rétegében nem alakulnának ki a vízcseppecskék, és soha nem esne eső. A legfontosabb az, hogy a szeleknek ez a fontos szerepe, amelyet az eső kialakulásában töltenek be, már évszázadok óta benne van a Koránban, olyan idők óta, amikor az emberek még nagyon keveset tudtak a természeti jelenségekről. A másik tény, amit a Korán közöl az esőről az, hogy a megfelelő mennyiségben küldetik le a földre. Ez a következőképpen olvashatjuk a Korán 43. szúrájában. Ő az, aki leküldi az égből a vizet a megfelelő mennyiségben, és életre keltjük vele a halott vidéket, ilyen lesz majd a ti feltámasztásotok is. Az esőnek ezt a pontos mértékét megint csak a modern tudomány fedezte fel. Becslések szerint másodpercenként mintegy 16 millió tonna víz párolog el a Földről. Ez egy évben 513 trillió tonna vizet jelent. Ez a szám megegyezik az egy év alatt hulló eső mennyiségével. Ez azt jelenti, hogy a víz folyamatosan kering megfelelő mérték szerint. Az élet a Földön ettől a vízkörtől függ, és ha az emberek a Föld minden eszközét és technikáját felhasználnák, akkor sem lennének képesek mesterségesen biztosítani ezt a körfolyamatot. Ebben a rendszerben a legkisebb eltérés is komolyan felborítaná az ökológiai egyensúlyt, és véget vetne az életnek a Földön. Ez azonban soha nem történik meg, és az eső továbbá is minden évben pontosan a megfelelő mennyiségben esik, éppen ahogy az a Koránban le van írva. A tenger egyik olyan tulajdonsága, amelyet nemrégiben fedeztek fel, az alábbiak szerint van leírva a Koránban. Ő hagyta a két vizet szomszédosan folyni, hogy találkozzanak, de akadály van közöttük, amelyet nem hághatnak át. A tengereknek azt a tulajdonságát, hogy bár találkoznak, de nem keverednek egymással, csak nemrégiben fedezték fel az oceanográfusok. A felületi feszültség nevű fizikai erő miatt az egymással találkozó tengerek vizei nem keverednek. A tengerek vízének sűrűségében mutatkozó különbség által keltett felületi feszültség úgy akadályozza meg a keveredésüket, mintha csak egy vékony fal lenne közöttük. Ennek a legérdekesebb oldala, hogy már akkor benne volt a Koránban, amikor az emberek még mit sem tudtak a fizikáról, a felületi feszültségről, vagy az oceanográfiáról. Egészen a közelmúltig azt hitték, hogy az újszülött nemét az anya sejtjei határozzák meg, vagy legalábbis, hogy a férfi és női sejtek közösen. De a Korán másféle információt ad erről, amikor kijelenti, hogy a gyermek neme a mélybe jutó hím-ivar sejttől függ. És hogy teremtette a két nemet,
a hímet és a nőstényt a kilövellő spermacsebből. A genetika és molekuláris biológia fejlődő tudománya tudományosan igazolta a Koránban található információ helyességét. Ma már tudjuk, hogy az újszülött neme a férfitól származó hím-ivarsejttől függ, és hogy a nőnek semmi szerepe nincs a nem meghatározásában. A nem meghatározásában a kromoszómák töltik be a legfontosabb szerepet. Az emberi lény felépítését meghatározó 46 kromoszóma között van 2 ivari kromoszóma. Ezeket a hím-ivarú egyedeknél XY, a nőivarúaknál XX néven ismerjük, mert a kromoszómák alakja ezekre a betűkre emlékeztet. Az Y kromoszóma hordozza a férfiasság, az X pedig a nőiesség génjét. Az emberi lény fejlődése ezen kromoszómák egyikének kombinációjából kezdődik. A nőknél az ivarsejtben, amely az ovuláció során ketté osztódik, mindkét kromoszóma X, a férfiak 2 különböző ivarsejtje közül az egyik X, a másik Y kromoszómát hordoz. Ha az X kromoszómás női sejt X kromoszómás hímivarsejttel egyesül, az utód nőnemű lesz. Ha Y kromoszómással, akkor hímnemű. Más szavakkal szólva, az újszülött neme attól függ, hogy az apa melyik kromoszómája egyesül az anya ivarsejtjével. Mindenről az emberek mit sem tudtak a 20. század genetikai felfedezései előtt. Sőt, sok kultúrában hitték, hogy az újszülött neme a nőtől függ, ezért vádolták a nőket, ha lányokat szültek. 13 évszázaddal az emberi gének felfedezése előtt azonban a Korán olyan információkat fedett fel, amelyek megcáfolják a babonákat, és elmondta, hogy a nemek eredete nem a nőben, hanem a férfiban keresendő. Ha tovább vizsgáljuk azokat a tényeket, amelyeket a Koránban találhatunk az ember fejlődéséről, ismét nagyon fontos tudományos tényekkel találkozhatunk. Amikor a hím-ivarsejt a petesejttel egyesül, létrejön a megszületendő gyermek lényege. Ez a sejt, amelyet zigótának hívnak, azonnal osztódni kezd, és idővel egy kis húscsomó válik belőle. Ezt az ember természetesen csak mikroszkóp segítségével láthatja.